Beirutban és Libanon más városaiban is a Hezbollah bankjait támadta az elmúlt éjjel az izraeli hadsereg. A cél, hogy a pénzforrások megsemmisítésével megakadályozzák, hogy a terrorszervezet újabb fegyvereket és rakétákat vásároljon. A pénzintézet több tonna arannyal rendelkezik, és a feltételezések szerint a Hezbollah pénzmosodájaként is működik. Közben kiszivárgott egy amerikai titkosszolgálati dokumentum, amely szerint a zsidó állam Irán megtámadására készül. Amerikai tisztviselők elismerték, hogy az irat valódi. Az elkövetkező órákban sok célpontot fogunk támadni, és a légicsapások éjjel is folytatódnak majd. Így jelentette be vasárnap késő délután az izraeli hadsereg szóvivője, hogy Beirut ellen jelentős offenzívát indít Izrael, és egyben felszólította a lakosságot, hogy hagyják el a kijelölt területeket. Az emberek több helyen pánikszerűen menekültek a biztonságosnak vélt városrészekbe. Röviddel a bejelentés után legkevesebb 10 robbanás volt a beiruti nemzetközi repülőtér közvetlen közelében. Még a sötétben is látszott, hogy sűrű füst szállt fel a környék több pontján. Ezek a felvételek már a libanoni főváros déli részén készültek, ugyancsak vasárnap este. Több épület kigyulladt. Izraeli források szerint a hadsereg a Hezbollah bankhálózata ellen indított légitámadásokat, de nem csak Beirutban, hanem más városokban is. Ennyi maradt az Al-Kard Al-Hassan, azaz magyarul a Jótékony Kölcsön nevű bankhálózat több fiókjából Beirutban és Libanon szerte. Washingtoni források szerint ezt a bankot használja pénzügyeinek kezelésére a Hezbollah. Izrael közölte, a terrorszervezet pénzügyi hátterét azért akarják tönkretenni, hogy a harcok után a Hezbollah ne tudjon gyorsan ismét fegyverekhez jutni. Az izraeli hadsereg Libanon déli részén a Hezbollah alagútjait is megsemmisítette. Bejelentésük szerint 100 tonna robbanóanyagot használtak a múlt héten felfedezett alagutak felrobbantásához. Mindezek ellenére azonban úgy tűnik, nem gyengül a Hezbollah ereje. Vasárnap 160 rakétát lőttek ki Izraelre, és Szíriából is támadták a zsidó államot. És nem gyengül a Hamás sem Gázában. A terrorszervezet felvételein az látszik, hogy az övezet északi részén, Jabáliában, ahol a zsidó állam két hete offenzívát indított, rátámadtak az izraeli csapatokra. Egy katona életét vesztette. Helyi jelentések szerint Izrael észak-gázai légicsapásaiban pedig a hétvégén 87 palesztin halt meg. Közben egyre nagyobb a valószínűsége, hogy Izrael a közeljövőben megtámadja Iránt, hogy megtorolja az október 1-jei rakétatámadást a zsidó állam ellen. Egy most kiszivárgott amerikai titkosszolgálati dokumentum az izraeli támadásnak a részleteit tartalmazza, többi között műholdas felvételeket az izraeli hadsereg készülődéséről. Az amerikai képviselőház elnöke megerősítette, hogy valóban nyilvánosságra került az iratok tartalma, de vizsgálat indul az ügyben, hogy ez hogyan történhetett meg. A feltételezések szerint vagy az FBI munkatársa szivárogtatott, vagy meghekkelték, azaz feltörték a titkosított iratot.